Adjál puszit anyának. Még egyet, Lacika, még egyet. Hol van anya? Lacika, hol a puszi? De csak a te fejed van benne, mama. Jó. Lacika, így adjál puszit anyának. Küldj apának is. Köszönjük. Még egyet, baba. Itt, Lacika, Lacika. És anyának így. Lacika, hol van anya? Lacika, nézd csak, Lacika. Peekaboo. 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 Vedd a fogad. Lacika. Peekaboo. Hol a fogad? Lacika, hol a fogad? Mutasd Mondd, meg, hogy hol a fogad. Lacika, á. Lacika, á. Ott a fogad? Hol a fogad? Ott van benne a fogad. Á. Mami. Egyed? Mi az? Vafo? Ham nyam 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 nyam.